pedig kezdődjék a dokumentum sorozat. A második évezred legrémületesebb embertörténeti része lesz ez visszamenőleg. Letaglózza, aki látja. Nézzék, emberek és gyerekek! A most következő képek címe az egri csillagok. Ez a szemtelen Jumúcsa. Ő miatta tört ki az egri csillagot. A kis Bornemisza fiú nem fogadja el a skinhead pincértől a kakaót, mert belelóg a hüvelykujja. A sarokban látható ember rémülten vette észre, hogy ők a törökök. A guggoló török katona a páncélos magyar vitéznek segít elhárítani a dugulást. Végre megjöttél, mondta az egrinő a török kollégájának. A török harcos azt mutatja, hogy 10 éve várt erre a pillanatra. Ezen a képen orvosságot kapnak az agyműtéten átesett török emberek. Jumulcsáknak még spiccel a vér az agyában. A 10 éve börtönben sínlődő török katona unalmában azt játsza, hogy a metrón kapaszkodik. Eltelt az összes jegy az egri csillagok háborújára. Ezzel utasította el a biztonsági őr a csepeli munkásokat. Ez a gyerek meg nem normális.